Dicsértessék a Jézus Krisztus! Isten hozott benneteket újra itt az első áldozási előkészítőn. Foglaljátok el a helyeteket. A múlt alkalommal nagyon sok mindent megbeszéltünk az oltári szentséggel kapcsolatban, úgyhogy rengeteg dolgot tudtok már, ezért úgy döntöttünk, hogy most valami érdekességet hozunk nektek. Öt olyan szenttel készültünk, akiknek az életében valamiért nagyon-nagyon fontos szerepet játszott az oltári szentség. Lehet, hogy ezt az összes szentről el lehetne mondani, de mi most ötöt választottunk, és azért beszélek többes számban, mert ha ügyesek leszünk, akkor a mai videóban itt lesz velünk Jácinta nővér, Eszter nővér és Diana nővér is. Az első szentünk, hogy mindjárt bele is vágjunk, Szent Tarzíciusz lesz. Róla van egy aranyos kis könyv, hogyha véget ér ez a óriási kijárási tilalom, akkor szívesen kölcsönadom nektek, mert nagyon rövid, kedves, olvasmányos. Aki járt már a templom sekrestyéjében, vagy esetleg minisztrál, ugye tanulom, akkor látja Szent Tarzíciusz képét, mert minden sekrestyében megtalálható róla egy kép, vagy hozzá egy imádság, ugyanis ő a minisztránsok védőszentje. A könyve következőképpen kezdődik. Rómában vagyunk, a keresztény időszámítás 258. Valerianus császár uralkodásának 5. évében. Ne égjetek meg, nem fogom felolvasni az egész könyvet. Minden esetre ebből az egy mondatból kiderült, hogy nagyon sok évet kell visszamennünk az időben. A kereszténység hajnalára, az ókeresztény időbe, római birodalom idejébe. Aki már felső tagozatos, az tanult erről történelemből, aki pedig még alsós, az talán az Asterix és Obelix meséből ismeri a római kort. Szent Tarzíciusz egy kisfiú volt, egy fiatal legényke, aki a keresztényekhez tartozott. Abban az időben, mint ahogy aztán később és sokszor meg sok helyen napjainkban is, üldözték a keresztényeket. A keresztények különböztek a többiektől abban, hogy más volt a vallásuk, hiszen tudjátok, hogy a rómaiaknak sok istenük volt, sok istenben hittek, és furcsa volt nekik, hogy itt van ez a keresztény csoport, akiknek egyetlen istenük van. Sokkal egyszerűbben éltek, erkölcsösebben, tisztábban. Tehát a római birodalom többi lakója furcsán nézett rájuk, mindenféle rágalmakat fogtak rájuk, és sokan a keresztény hitük miatt börtönbe kerültek. Akik viszont börtönben voltak, azok ugyanúgy, mint akik most karanténban vannak a járvány miatt, nem juthattak el a közös imádság helyére, akkor még nem templomok álltak a titokban, a katakombákban imádkoztak a keresztények, de minden esetre a börtönben lévő hitükért szenvedő testvérek nem részesülhettek az eukarisztiában, az oltári szentségben. A többiek viszont szerették volna megoldani, hogy ők is megkaphassák Krisztus testét az oltári szentségben. Igen, nem, de ki az a bátor ember, aki bemer menni hozzájuk a börtönbe, akár mint áruhás látogató, és elmeri nekik vinni az oltári szentséget. Erre a nagyon kockázatos feladatra ez a fiatal fiú, Tarzíciusz vállalkozott. Napról napra, hétről hétre, egy kis tartóban, szép tiszta kendővel letakarva magához vette az oltári szentséget, és elment a börtönbe meglátogatni keresztény testvéreit. Tarzíciusznak, mint ahogy nektek is, voltak iskolatársai, osztálytársai, akik nem értették Tarzíciuszt, lettek, hogy ez a fiú, ez furcsa, szerídebb, mint ők, másokkal barátkozik, nem vesz részt az ő durva játékukban. És ezt is tudjátok, hogy aki különbözik a többiektől, azt sokszor bántják, kicsúfolják. Tarzíciusznak is
Sokszor oda szólogattak a többiek, ahogy ment a börtön felé. Hívták játszani is. De Tarzicius nem ment. Nála volt az Úr Jézus ruhája alá elrejtve, és nagyon céltudatosan ment a börtön felé testvéreinek vigasztalást vinni. Egy ilyen napon megállították ezek a nagyfiúk. Először játszani hívták, de persze nem komolyan akartak vele játszani, ez inkább gúnyolódás volt. Nagyon bosszantotta őket, hogy Tarzicionszól látszott, hogy titka van. És ezt a titkot nem árulja el. Lögdösni kezdték, ki akarták szedni a kezéből, amit őrizget, látták, hogy valami nagyon fontos dolog számára, mindenképpen tudni akarták, meg akarták lesni. Tarzicius nem adta. Tudta, hogy nem pogányok kezébe való az oltári szentség. Az élete árán is megvédte. Ezek a durva nagyfiúk addig ütötték, verték, rugdosták Tarzíciuszt, amíg egy kis szusz volt benne. De az oltári szentséghez nem jutottak hozzá. Amikor látták, hogy ott fekszik Tarzíciusz véresen, alig lélegzik, akkor nagyon megijedtek ezek a fiúk, elszaladtak, és megtalálták Tarzíciuszt a keresztény testvérei, akik már keresték, hogy már vissza kellett volna érni a börtönből, merre jár. Megtalálták Tarzíciuszt, el tudták még venni tőle az oltári szentséget, hogy biztonságba helyezzék, és aztán imádságukkal tudták kísérni Tarzíciusz utolsó lélegzetvételét. Tarzíciusz gyerek volt, gyerekként adta az életét az oltári szentségért, Jézusért és a keresztény testvéreinek a lelki megerősítéséért. Tarzíciusz példa számunkra bátorságból és önfeláldozásból, valamint megmutatja azt, hogy ahhoz, hogy szentek legyünk, ahhoz nem kell felnőtteknek lenni. Az életszentséget már ma el lehet kezdeni. Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit, hát így láthatatlanban is, mert szerintem mi még nem ismerjük egymást, úgyhogy szeretnék is bemutatkozni, én Jácinta nővér vagyok. És Veronika nővér arra kért, hogy arról a szentről meséljek nektek, akiről a nevemet is kaptam, Szent Jácintról. Szent Jácint egy lengyelországi domonkos szerzetes volt, aki körülbelül 800 évvel ezelőtt élt, és képzeljétek, hogy még maga Szent Domonkos, a rend alapítója, vette fel őt a rendbe. És amikor kitanult és szerzetesett belőle, hazament Lengyelországba, és ő alapította meg ott a domonkos rendet, és rengeteg kolostort épített, létrehozott, illetve nagyon sok csoda fűződik hozzá, talán hozzá fűződik a legtöbb csoda a rendben, nagyon sok beteget meggyógyított, sőt, képzeljétek, még halottakat is feltámasztott az imájával. És egyik alkalommal, amikor a testvéreivel, többi szerzetessel az egyik templomban voltak, akkor pogány törzsek támadták meg őket, úgyhogy menekülniük kellett. És el is indultak volna, tehát Szent Jácintnak eszébe jutott, hogy van két fontos dolog, amit ki kell menekítenie magával. Szerintetek mi lehetett ez? Természetesen az egyik, az oltári szentség volt, ez biztos magatoktól is sejtettétek volna. A másik, ami viszont meglepőbb, egy Mária szobor volt. Ez is mutatja, hogy számára egyrészt az oltári szentségben jelenlévő Jézus, másrészt Mária volt a legfontosabb. A legenda szerint ez úgy történt, hogy el is indult az oltári szentséggel, hogy kimenekítse, és képzeljétek, egyszer csak leszólt neki a templomban lévő Mária szobor. És azt mondta, hogy Szent Jácint, hát hogy lehet, hogy a fiamat kimenekíted, engem meg itt hagysz? És erre Szent Jácint visszaválaszolt Máriának, hogy hát az a baj, hogy túl nehéz vagy, nem bírnálak el. Mire
A Mária szobor megnyugtatta, hogy semmi gond, majd én könnyűvé teszem magamat. És lássatok csodát, Szent Jáci oda ment, megfogta a szobrot, és olyan könnyű lett, hogy egy kézzel is elbírta. És így megmenekültek ők is, Mária szobor is, és természetesen az oltári szentségben jelenlévő Jézus. Ezért is ábrázolják Szent Jácintot a mai napig az egyik kezében az oltári szentséggel, a másik kezében pedig egy nagy Mária szoborral. Kedves első áldozásra készülő gyerekek és fiatalok, a mai alkalommal olyan szentekről szeretnénk titeket megismertetni, akik az oltári szentséggel kapcsolatban voltak. Én Boldog Imeldáról, egy bolonyai szentről, olaszországi szentről szeretnék nektek beszélni, aki domonkos rendi apáca volt. 1321-ben született, tehát már jövőre fogjuk ünnepelni, hogy 700 éve. És mindössze 12 évet élt, ugyanis nagyon szerette az Úr Jézust, és hogy hogyan halt meg, ezt majd a végén fogom elmondani. A szülei előkelő grófi családból származtak, és annak ellenére, hogy ilyen gazdagok voltak, nem sajnálták a pénzüket a szegényeknek odaadni, megosztani a szenvedőkkel, az elesettekkel. Ugyanakkor a családot mély, imádságos élet töltötte be, az Úr Jézust nagyon szerették, és Imelda ebből a családi légkörből merítette azt a nagyon imádságos életét, ami későbbiekben őt meghatározta. A szülei már 10 éves korában beadták a domonkos nővérek zárdájába, és itt a zárdában nagyon felfigyeltek rá a nővérek, hogy mennyire imádságos, és a szabályokat megismerve mennyire betartja azokat a legkisebb részleteiben is. Sokszor a legjámborabb nővérek is rácsodálkoztak arra, hogy mennyire szereti az Úr Jézust, és mennyire szereti őket. Tehát nagyon is megtartotta azt a parancsolatát Jézusnak, hogy Istent mindenek előtt szeretni, és Jézust pedig úgy szeretni, mint a fele barátunkat. Amikor szentmise volt, akkor a nővérek ugye megáldoztak, és Imelda viszont ebből kimaradt. Miért maradt ki? Azért, mert még nem volt 14 éves. A kor, illetve az akkori kor meghatározta, hogy csak 14 éves kortól lehet valaki első áldozó. Imelda nagyon sokszor könyörgött a vezető nővérnek, az úgynevezett perjelnőnek, és nagyon-nagyon kérte azt, hogy minél előbb lehessen elsáldozó. És az ottani papnál is könyörgött, hogy tényleg magához vehesse az Úr Jézust, és vele egyesülhessen. Amikor egy-egy szent mise megtörtént, és ő nem vehette magához az Úr Jézust, akkor arra figyeltek fel a nővérek, hogy valaki sír a templomban. És egyre hangosabban sírt Imelda, de sajnos nem tehettek érte semmit. Amikor egy-egy szentmise után tovább dolgoztak a nővérek, elmentek a saját munkájukat elvégezni, akkor Imelda nagyon sokszor kérdezte azt tőlük, hogy hogyan lehet az, hogy ti olyan sokszor áldoztok, és szívetek nem szakad meg a boldogságtól, hogy Jézussal egyesülhettek. Bizony ilyen mély szeretet hatott át az ő szívét. És egy alkalommal az Úr Jézus nem tudta tovább nézni azt, hogy Imelda ilyen sóvárogva vágyakozik utána. És ezért az történt 1333. május 12-ének szentmiséjében, hogy ő ott maradt a szentélyben sírva imádkozni, és egyszer csak azt vették észre a nővérek, ahogy már a szobáiba meg a kolostorba betértek, hogy valamilyen mennyei illat érezhető az egész házban. Erre gyorsan visszaszaladtak,
és látták, hogy Imelda fölött csodálatosan ragyog az Úr Jézus az oltári szentségben. Hívták a papot, hogy ő tegyen valamit. Ő hozott egy kerek paténát, amiből az nővéreket áldoztatta, és óvatosan odament Imelda elő, letérdepelt, és várta, hogy mi fog történni. Ugyanígy a nővérek is. És Imelda csak ott mély áhítatban térdepelt. És egyszer csak azt látták, hogy az oltári szentség leereszkedik erre a kis tányérkára, paténára, amiből a pap áldoztat. És tényleg szinte félve, remegve fogta meg a pap az oltári szentséget, és megáldoztatta vele Imeldát. Képzeljétek el, az történt, hogy ahogy magához vette az Úr Jézust, egyszerre csak elájult és összeesett. És a nővérek hiába éleszkedték, nem tudták fölébreszteni. Vagyis az történt, hogy ebbe a mély boldog egyesülésbe belehalt, és az Úr Jézus magához ölelte őt a mennyországban. Boldog Imelda ünnepe május 13-án van, az első áldozásotok előtt 5 nappal. Úgyhogy gondoljatok ő rá, és kérjétek az ő közben járó imáit, hogy ti is majd ilyen őszinte és szívetek odaadásának a melegével és szeretetével tudjátok őt várni. Sziasztok! Remélem bírjátok még. Én most Szénai Szent Kataniról szeretnék nektek mesélni. Ő 1347-ben született, és 1380-ban hunyt el. Siénában, Olaszországban született, és ott is élt. Nagyon sok testvére volt, egy sok gyermekes családba született. Már egészen 7 éves korától nagyon-nagyon szerette Jézust, és szeretett volna neki szolgálni. Aztán 12 éves, amikor végül is újból fellángol benne ez a vágy, és jelentkezik a mantellátákhoz, akik olyan nők voltak, akik özvegyek vagy idősek, és hát ilyen domonkos szerzetesi életet éltek, de nem közösségben, hanem mindenki otthon. És hát Katalin hozzájuk jelentkezik, de ők nem veszik föl, mert azt mondják, hogy hát ez a lány még túl fiatal, és lehet, hogy meggondolja magát, és egyébként is túl szép. És hát akkor Katalin hazamegy, nagyon imádkozik Jézushoz, hogy hát, hogyha ő szeretné, hogy ide belépjen, akkor tegyen valamit. És hát másnapra bárányhimlős lesz, és visszaviszi az anyukája a mantellátákhoz, akik azt mondják, hogy na hát, hogy megcsúnyult, és fel is veszik. Innentől kezdve Katalin dohongos lesz, és hát éli az életét. Tudni kell még róla azt is, hogy nem tudott sem írni, sem pedig olvasni. Mégis levelezett a legkülönbözőbb emberekkel, a pápával, különböző előjárókkal, királyokkal, mindenkivel. Nyilván ezeket a leveleket úgy írta, hogy lediktálta, és van egy fő műve, a Dialógus, ami pedig az ő Isten kapcsolatát írja le igazából, nagyon izgalmas. És ebben a Dialógusban például azt is leírja, hogy egy alkalommal kérdezgette Jézust, hogy az oltári szentségben az hogy lehetséges, hogy ő egészen odaadja magát, már mint Jézus, és hogy mégis az ereje az nem csökken, vagy hogy ugyanolyan erős marad. És erre Jézus azt a, nem tudom, ilyen példázatot mondja neki, hogy nézze meg a gyertyának a lángját, és hogyha erről a lángról meggyújtunk egy másik gyertyát, akkor attól, hogy a másik gyertya is lángra lobbant, még az eredeti gyertyának a lángja az nem csökkent, ugyanolyan fényesen ragyog. És akkor Katalin nagyon megörül, meg megnyugszik, hogy akkor ez tényleg így van. És egy másik alkalommal pedig arról kérdezgeti Jézust, hogy ha esetleg nem jut valakinek egész ostja, mert abban az időben ez nagyon gyakori volt, hogy egyrészt nem lehetett naponta áldozni, hanem csak hetente nagyjából, vagy még akkor sem. De Katalinnak volt külön engedélye rá, hogy minden nap áldozhasson, úgyhogy ő szerencsés volt.
Szóval, hogy a másik eset pedig az volt, hogy nem jutott egész ostja, hanem mondjuk csak egy fél, vagy nem tudom. És Katalin azt kérdezgette az Úr Jézustól, hogy hogyan lehetséges az, hogy ő mégis egy fél ostjában is egészen benne van, az egész Isten és az egész ember. Tehát, hogy így egészben benne van Jézus. És Jézus azt mondta neki, hogy ha széttörünk egy tükröt, attól még az egyes darabkáiban a tükörnek ugyanúgy láthatjuk magunkat, a teljes kép megmarad benne. Katalinról azt is tudni kell, hogy egyszerűen hát folyamatosan vágyott arra, hogy az Úr Jézussal lehessen, és persze az áldozásra is, és például az utolsó 6 évében már csak az oltári szentségen élt, nem evett semmi mást. Csak az Úr Jézust vette magához, és ez elég volt neki. Számomra a Szent Katalinban az a legtiszteletre méltó, vagy legcsodálatosabb, hogy bár egy egyszerű ember volt, nem tudott írni, olvasni, mégis ő az egyház egyik legnagyobb szentje, és rengeteg emberrel levelezett, és Jézussal pedig olyan kapcsolata volt, mintha egy emberrel beszélgetne. Nagyon közvetlen volt, és nagyon szerette Jézust. Kívánom, hogy mi is tudjuk Jézust jól szeretni. Az 5. szentünk az, akit úgy emlegetnek, hogy a magyar Tarzíciusz. Időben ő van hozzánk a legközelebb. Akár ma is élhetne, 89 éves öreg bácsika, öreg papbácsi lenne. Érdekesség kedvéért elmondom, hogy az öccse még ma is él, és sokszor mesél a testvéréről. Boldog Brenner Jánosról van szó. Hozzám különösen közel áll, bevallom nektek, egy ilyen égi jó barátom, mert ugyanabban a városban születtünk, Szombathelyen, és ugyanabban a templomban kereszteltek bennünket, a szombathelyi ferences templomban, persze jó néhány év különbséggel. Boldog Brenner Jánosról talán azért hallottatok, mert nem olyan régen volt a boldog gálvatása. Sok kis könyvet, füzetet, szentképet adtak ki róla, talán ti is láttatok néhányat. Azt mondtam, hogy ő a magyar Tarzíciusz, bár nem kisgyerekként adta az életét az oltári szentségben jelenlévő Jézusért, hanem fiatal papként. Talán a szüleitektől, nagyszüleitektől hallottatok már a kommunizmus nehéz éveiről, különösen a kemény 50-es évekről. Az 1950-es években és a következő évtizedekben is nagyon sokat kellett szenvednie azoknak, akik hűségesek akartak maradni az Istenhez, az egyházhoz, az egyház tanításához. Nagyon sok pap szerzetes éveket töltött börtönben, félniük kellett, bujkálniuk kellett, titokban hirdették az evangéliumot. Nagyon sok bátor ember került ki közülük. Brenner János nagyon jó családból származott, ha azt tekintjük nagyon jó családnak, hogy van egy dolgos, szorgalmas, megbízható édesapa, egy vidám, kiegyensúlyozott, gondoskodó, szerető édesanya, és 3 eleven fiúgyerek. Ez a család gyakran gyűlt össze közös imádságra. Ebben a családban voltak imádkozó nagyszülők. Szóval minden meg volt ahhoz, hogy ez a család békében, boldogságban hosszú-hosszú évtizedekig éljen együtt, de ezek az előbb említett nehéz évek óriási kihívások elé állították őket. A család 3 fiú gyermekéből pap lett, mind a 3-ból. János volt a középső gyermek. Ezek a fiúk szerettek volna nem csak papok, hanem szerzetesek is lenni, ciszterci szerzetesek, de ebben az időben nem működhettek a szerzetes rendek, így csak titokban élhettek szerzetesi lelkülettel. Amikor Brenner Jánost pappá szentelték Szombathelyen, akkor az első hely, ahová püspök helyezte, az egyben az utolsó helye is lett.
A Szombathelyi Egyház megyében, Szent Gotthárd mellé Rábaket helyre került. Nagyon népszerű lett fiatalok és az idősek körében is, mert egy nagyon derűs lelkületű, kedves, imádságos, okos fiatalember volt. Volt gondja a gyerekekre, a hitoktatásra, vitte a hittanosokat kirándulni, de volt gondja az idősekre is, a szegényekre. Mindig volt ideje arra, aki hozzáfordult. Úgyhogy nem volt nehéz megszeretni a fiatal káplánt. Nagyon jó kapcsolatban volt a plébánusával is, Kozma Ferenc plébános úrral is. Nagyon jól tudtak együtt dolgozni. Igen, ám csak a hatalmon lévő politikai rendszernek nem tetszett az, hogy itt van ez a fiatalember, aki annyi mindenkit Jézus felé fordít, aki a gyerekeket, az öregeket Istenhez viszi közelebb. És ezért elhatározták, hogy megszabadulnak tőle. Brenner János az élete utolsó hónapjaiban már sejtette, hogy valamit terveznek ellene, és mégis a püspökének azt mondta, hogy szívesen marad a szolgálati helyén, nem akar elmenekülni, nem akar biztonságosabb helyre menni. Ennek a kis füzetnek, amit az előbb mutattam, nem véletlenül az a címe, hogy nem félek. Nem azért nem félt, mert nem volt félnivalója, hanem azért nem félt, mert tudta, hogy Jézus adja neki a bátorságot. Brenner Jánosnak két hobbija volt. Nagyon szeretett fényképezni, és nagyon szeretett motorozni. Egy alkalommal, amikor a motorjával egy erdős részen motorozott keresztül, akkor valakik fahasábokat haigáltak az útjába, azt gondolták, hogy majd balesetnek álcázva el lehet őt tenni lábalól, de János atya ennél ügyesebb volt, jobban bánt a motorral, mint sejtették. Akkor már biztos lehetett abban, hogy megvannak számlálva a hónapjai. Karácsony közeledett, adventi idő volt, János atya megírta a karácsonyi képeslapokat, gyönyörű szép fenyőfát küldött haza a családjának, hogy majd az legyen a karácsonyi meglepetés csúcsa otthon, egy gyönyörű karácsonyfa legyen majd belőle. Azonban ezt a karácsonyfát ő már nem láthatta feldíszítve. Advent harmadik vasárnapja előtti szombat estén egyedül volt a plébánián. Évfél körül járhatott az idő, amikor valaki megzörgette az ablakot, és beteghez hívta János atyát. János atya, mint jó pap, tudta, hogy ha haldokló van, ha beteg van, akkor menni kell. Akkor gyors öltözés, magához venni a betegek kenetét, az oltári szentséget, hogy a haldoklót még megáldoztathassa, és akármilyen az idő, akárhány óra van, menni kell. Ő is így tett. Felöltözött gyorsan, magához vette az oltári szentséget, egy kis burzába, kis tarisznyába a karingja alá rejtette, és úgy indult az éjszakába. Hideg volt, sötét volt, és az a fiatal ember, aki őt kihívta a beteghez, egyszer csak eltűnt a láthatárról. Hát persze, hogy eltűnt, mert ez a fiatal ember tudta, hogy János atyát csapdába csalják. Nincs haldokló, nincs beteg, viszont János atyát gyilkosok várják. Ezen az éjszakán János atyát megtámadták, 32 készszúrással végeztek vele. Ő mindvégig védelmezte az oltári szentséget, aki itt a szíve fölött, karingja alatt rejtőzött, aki vele volt élete utolsó perceiben. János atya vértanú papként halt meg, oltári szentséget védelmezve. Egy olyan korszakban, amikor óriási ereje volt a vértanúk vérének. Azt, hogy ő a vérét adta az oltári szentségben lévő Krisztus védelmezéséért, az nekünk is megmutatja, hogy mekkora érték ez az ajándék. Különös ajándéka az Istennek, hogy János atya boldogavatását megérhette a fiatalabbik testvére, hogy
János atya nevét az öccse mondhatta ki először a szentmisében, mint miséző pap. Tudjátok, hogy meg szokták említeni a szenteket a szentmisében, azokat a szenteket, akiknek éppen ünnepük van. Nagyon megható pillanat volt, amikor János atya öccse, Brenner József atya először mondta ki testvére nevét, mint üdvözölt, értünk közbenjáró, boldognak a nevét az ünnepi szentmisében. Ezek a szentek, akikről mi most meséltünk nektek, imádkozzanak értetek, én ezt kívánom. Imádkozzanak értetek a mennyországban, hogy bármikor is kerül sor az első áldozásra, a ti szívetek majd nyitva legyen, be tudja fogadni az Úr Jézust, és adjon nektek végtelen sok erőt, szentekhez illő bátorságot, és olyan örömöt, amit egyedül az Úr tud adni nekünk. És aztán most énekeljünk. Marci, keresd meg a kottádat, neked van ilyen, többieknek pedig nagyon szívesen küldök, ha szeretnétek, akkor írjatok.
tudjátok az eredetit is. Vigyázzatok magatokra, mi imádkozunk értetek, ti imádkozzatok értünk, mossatok kezet, dicsértessék a Jézus Krisztus. Sziasztok!